Rövid életemet megtoldom. Rövid életemet megtoldom hosszú nyári délutánnal, ami szárnyalni akar még belőlem, az itt is szárnyal, hiszen kiderült, mint egy nagy nem megfejtett keresztrejtvény, hogy mindenhol megszületik a vers eleve elrendelvén, a többi meg, nos a többi, itt marad lent a földön, ami kimaradt a költeményből, azzal is illik törődnöm, mert mó és buta, szertelen, s nincs benne semmi szellem, de hát bármi esendő szeretem, s muszáj egy-két selt kieszelnem, hogy ne fájjon kicsiségem, s a kurta időn kétségben ne essem, vagyunk így páran, ez ölden habzó magányos égitesten, amely a koporsónk lesz, de most lustán a nyárba fordul, vele fordul a kert, fény a klorofil, majd meg bolondul a boldogságtól, dagat erekkel lüktet a facs, mintha vándorútra kelne. A szomszédból átkúszik a szederinda, a kutya szőrös, bogáncsos pofájából sárga drágakő világít, elnyel a mámors, mélyül velem a határtalan öntudatlanságig bennünk a világ, és mi benne csücsülünk nyakig a világban, mint a rég elfelejtett udvaron a napra kitett gyerekkori kádban, a mostani udvar, mint derűs ripacs, a régire visszajátszik, bár látom a csalást, de vele játszom, most már semmi se hiányzik, ha mozdulok, velem mozdul, furdokló sivársággal minden énem, aki voltam, s akit elhagytam, ahogy a szokás úton és útfélen, és visszanézhetek megnyugodva, és vissza is látok apámig, anyámig, e kifogyhatatlan nyári délutánból küldhetek nekik is egy sugárnyit, és a többinek is a föld alá. A halottak elporlat szemhéja megremeg, száj nélkül súga rög, veled vagyunk, ne félj, mi örökké veled, fordíts hátad bátran, mert szeretnek, szívemben ne legyen kételj, nyakamban pányvas, ne csak azt merjem, amit más is merészel, súlytalanabb már nem is lehetne, ami végül leránt a földbe. Futólag pillantok erre, arra, ez volt az egész, kevéske nyári zöldre, és mégis, és mégis legalább próbáltam az öröm új hegyén megállni, nincs szebb, mint az élet, és nem is érdemes szebbet kitalálni.